kétharmados választási eredmény, egy azt meghaladó önkormányzati választási eredmény, most a nyugdíjrendszer átalakításának egy nagyon fontos kérdésében egy 97%-os egyetértés, azt gondolom, hogy ezek mind-mind az összefogás és az együttműködés biztató példái. Ez a lépés kellett ahhoz, hogy megmentsük a magyar nyugdíjrendszert az összeomlástól. Nem csak a nyugdíjrendszert sikerült így megmenteni, hanem hozzákezdhetünk az államadósság érzékelhető mértékű csökkentéséhez is. Az a 3% ez pont arra elegendő, hogy azt tudjuk mondani, no ugye, volt választási lehetőség, hiszen jó néhányan, több mint 100 000-en döntöttek úgy, hogy nem azt az utat járják, amit a kormány javasol, hanem egy másikat. Akik együtt vállalnak kockázatot, akik felelősséget vállalnak egymásért, azok mindig jobb kondíciókkal fognak majd gondoskodni a saját jövőjükről, mint azok, akik egyéni utat választanak. Nem kívánom őket egy pillanatig sem bírálni, sőt, örülök, hogy Magyarországon van 100 000 olyan ember, aki azt gondolta, hogy egyébként egy állami nyugdíjrendszertől teljesen független, és meg fog állni a lábán. Ez egy Magyarország elmúlt 50 évét figyelembe véve, ez egy rendkívül bátor döntés. Ezek nagyon magabiztos emberek kell, hogy legyenek, valószínűleg megfelelő anyagi kondíciókban is vannak, és úgy gondolják, hogy az összefogás teremtette biztonsági kereteken kívül is képesek saját maguk meg a gyerekeik biztonságát megteremteni. Tehát én elismeréssel adózom azoknak, akik bátrak és ezt az utat választják. Jól átsütött vita volt ez, minden porcikáját ismertük. A jövőt illetően természetesen vannak bizonytalansági elemek, de mégis azért ezt az egész helyzetet a magyar közvélemény alaposan áttárgyalta. Én nem akarok vitát folytatni semmilyen nyugdíjpénztárral, ez a vita ez eldőlt. Tehát szerintem kár azt az illúziót kelteni, vagy olyan benyomást kelteni a magyar közéletben, mint hogyha egyébként bármilyen módon, akár alkotmánybírósági ítélettel ez a helyzet megváltoztatható lenne. Nem lehet. Ez egy végleges rendszer. Két pilléres magyar nyugdíjrendszer. Hogyha hosszú távon fenntarthatóvá akarjuk tenni a magyar nemzetgazdaságot, azon belül a nyugdíjrendszert, akkor nekünk növelni kell a foglalkoztatási arányt, másfelől pedig több gyermeknek kell születnie annak érdekében, hogy demográfiailag ne gyengüljön meg a nyugdíjrendszer. Szerintem a nyugdíjrendszer egyensúlyát, most nagy levegőt veszek, azt még ebben az évben meg lehet teremteni. Most nem akarok más témákba átmenni, de például amit én leginkább személyesen szeretnék majd hozzáadni az alkotmányozáshoz, az egy közpénzügyi szabályrendszer, amit szeretnék az alkotmányba belefoglalni. Nekem hiába mondják az alkotmányjogászok, hogy egy alkotmány nem tud megvédeni bennünket a rossz kormányzással szemben. Ez nem így van. Ez nem így van. Ez a legnehezebb kérdés, hogy mennyi az annyi. Nem akarok én senkit se meggyanúsítani semmivel, de azt tudom mondani, hogy most ugrik a majom a vízbe. Hogy a nem magyar állampapírban lévő papírok, amik részvények, meg nem, azok mit érnek? Tehát, hogy pontosan mekkora az a vagyontömeg, amit így a központi vagy a közösségi nyugdíjkassza rendelkezésére lehet bocsátani, ennek a számnak a tisztázása szerintem jó néhány hónapot igénybe fog venni. Összességében egy nagyon nehéz, bonyolult kérdést eldöntő, de nagyon fontos dilemmán vagyunk túl, zártuk le azt közösen, olyan formában, hogy ezzel Magyarország esélyt a jövő gazdasági sikerei iránt nem csökkentettük, hanem sokkal inkább kitágítottuk és megnöveltük.